Igen, emiatt ne aggódjanak. Igaz, hogy nem valami nagy, de erős, mint a bivaj. Biztosíthatom önöket, hogy számíthatnak rá. Isten áldja meg, fiam, magában van minden reményünk. Várjon egy percet. Ha esetleg megöli a nagy gonosztevőt, soha nem fogjuk megtudni, hová rejtette a kislányainkat. Bizony, igaza van. Először mindenképpen a lányainkat kell megtalálnunk. Könyörgöm, segítsen megtalálni a gyermekeinket, mielőtt megölni ezt a borzalmas szörnyeteget. Várjanak, támadt egy zseniális ötletem. Ezt nevezette zseniális ötletnek? Hogy nézek ki ebben a ruhában? Szerintem jól áll neked. Ez nagyon moris, ugyanaz a méretünk. Figyelj rám, raboltasd el magad a nagy gonosztevővel, akkor biztosan eljutsz a rejtek helyére. Semmit ne csinálj, amíg oda nem értek. Így aztán tudni fogjuk, hová vitte a többi lányt a faluból. Nem garantálok semmit. Félek, hogy ebben a göncben nem megy majd a harc.